Amikor divatossá lett a keleti meditációs módszerek bevezetése a keresztény imába, a hittani kongregáció szükségesnek látta, hogy tanítást adjon ebben a kérdésben. Ezt 1989-ben tette meg a katolikus püspökökhöz intézett levél formájában, amely 1991 óta magyarul is kapható a Szent István Társulatnál, a keresztény elmélkedés néhány szempontja címen. Ez az írás tehát jó évtizeddel megelőzte a 2000-ben kiadott Dominus Jézus dokumentumot, amely a szinkretizmust, a kereszténység és a nem keresztény vallások tartalmi keverését utasítja el, és majdnem másfél évtizeddel megelőzte a New Age mozgalomról kiadott római reflexiót, amely egy vegyes bizottság munkájának eredményeképpen 2003-ban jelent meg, és amely megállapítja a következőt: számos alkalommal éppen a katolikus lelkiségi központok vállalnak tevékeny szerepet a New Age vallásosság terjesztésében az egyházban. Ez az utóbbi megállapítás teszi érthetővé, hogy miért kellett Rómának az imádság kérdésével legelőször foglalkoznia. A keresztény elmélkedés néhány szempontja világos határt von a meditációs technikák és az Istentől szabadon ajándékozott misztikus kegyelmek között. Idézek: a hiteles keresztény misztikában semmi sincs, amit technika segítségével lehet átélni. Az mindig Isten ajándéka, s ha valaki részesül belőle, méltatlannak érzi magát, idézet bezárva. Ennek megfelelően ez a dokumentum elutasítja az Istennel való egyesülés, a keleti teológia szavával megistenülés vagy átistenülés monista értelmezését, amely szerint az isteni valóság és az emberi valóság közötti különbség csak múló állapot vagy puszta látszat, amelynek el kell tűnnie. Nem, Isten és teremtménye között végtelen különbség van, amely nem szűnik meg. Ismét idézek a dokumentumból: szem előtt kell tartanunk, hogy az ember lényege szerint teremtmény, és az is marad mindörökké. Miután az emberi én felvétele az isteni énbe, sohasem válik lehetségessé. Idáig az idézet. Itt valami mérhetetlenül fontos dologról van szó, amelyet a New Age mozgalom tagad, és ezzel a keresztény imát és gondolkodást hamis irányba viszi. Most idézek a New Age dokumentumból, amelynek címe Jézus Krisztus az élő víz hordozója. Idézet kezdődik: a New Age misztika befelé önmagunkba fordulás, és nem közösség Istennel, aki egészen más. Összeolvadás az univerzummal, az egyén végső megsemmisülése az egész egységében. Az én tapasztalatát úgy értelmezik, mint az istenség megtapasztalását. Ezért befelé fordulnak, hogy hiteles bölcsességet, kreativitást és erőt fedezzenek fel. Idáig az idézet. Az ősi hazugsággal állunk szemben. Amit a kígyó mond a tiltott fáról a paradicsomban. Azon a napon, amelyen arról esztek, megnyílik a szemetek, és olyanok lesztek, mint az Isten. Teremtés könyve, 3. fejezet, 5. vers. A fáról evés a kígyó misztikájában az istenné válás technikája. Ez a misztika valójában mágia. Újból hangoztatnunk kell, hogy a hiteles numinózum nem válhat manipuláció tárgyává. Az Istennel való egyesülés útja a megtérés, a bűnös kielégülésekről való lemondás,
a teremtmények rendetlen szeretetétől való elszakadás, az önzésünkből való kilépés, Isten akaratának teljesítése, a szenvedés szabad lélekkel való elfogadása, végül pedig bármennyire visszavonult is az imádságos lélek önmagába, önmagunk meghaladása. Mindez pedig nem elvontan történik, valamely kézikönyv utasításait követve, hanem az üdvözítő Jézus konkrét történeti személyével való találkozás, az ő követése és a vele való bensőséges kapcsolat formájában. Nálam nélkül semmit sem tehettek. János evangélium 15. fejezet 5. vers. Egy az Isten és egy a közvetítő is, Isten és az emberek között, az ember Jézus Krisztus. 1. Timóteus levél 2. fejezet 5. vers. Jézus embersége nélkül nincs üdvösség. Ezt a szent emberséget befogadni kommunió, egyesülés Istennel. Bár a szó így is fordítható, kommunió szó, szent áldozás. Az egyház szentségein keresztül épül ki azok kapcsolata Istennel, akik az evangéliumi szót meghallották. Ez a kapcsolat aztán nem manipuláció eredményeként, hanem Isten ingyenes ajándékából hihetetlenül elmélyülhet. És megint a keresztény elmélkedés néhány szempontja című dokumentumot idézem, a következőket mondja. Csodálkozással vehetjük tudomásul, hogy a más vallások imáiban jelenlévő összes törekvések a keresztény valóságban minden mértéken felül teljesülnek, anélkül, hogy ezzel a személyes ént és annak teremtmény mi voltát érvénytelennek kellene tekintenünk, és annak az abszolútum tengerében el kellene tűnnie. Az Isten szeretet, 1. János levél 4. fejezet 8. vers, ez a mélyen keresztény állítás képes összeegyeztetni a tökéletes egyesülést a szeretett és a szerető lény másságával, az örök kicserélődéssel és az örökös párbeszéddel. Ez az örök kicserélődés maga az Isten, és számunkra teljes valóságban lehetséges Krisztusban fogadott fiaiként az ő részesévé válni, és kiáltani a fiúval a Szentlélekben, abba, atyám. Ebben az értelemben az atyáknak, mármint az egyházatyáknak, jegyzem meg, teljesen igazuk volt, amikor az ember megistenüléséről beszéltek, aki egybeolvadva Krisztussal, természettől fogva Isten fiával, az ő kegyelme folytán az isteni természet részesévé vált. Fiú a fiúban. A keresztény hívő a Szentlélekben részesülve dicsőíti az atyát, és valóságosan részt vesz Isten szent háromságos életében. Itt záródik az idézet a római dokumentumból. Ez a megistenülés valami egészen más, mint a New Age misztika. A szentszéki New Age dokumentum nagy gondot fordít a kettő megkülönböztetésére. A New Age misztikát így jellemzi. A New Age nyelvezetében a lelkiség tudatállapotok megtapasztalása, amelyekben az összhang és az egésszel való összeolvadás érzése dominál. Így a misztika nem a transzcendens Istennel való találkozást jelenti a szeretet teljességében, hanem az önmagunkba fordulás által keltett tapasztalatot, a mindenséggel való egység újongó érzését, amelyben egyén voltunk, elmerül a lét nagy óceánjában, idézett bezárva. Ilyen az a misztika, amelyet a fáról evéssel,
azaz megfelelő technika alkalmazásával lehet elérni. Akik hallgatták a zen meditációval kapcsolatos fejtegetéseimet, itt még jobban megérthetik, miért mondtam, hogy a zen megvilágosodás, a keresztény misztika démoni utánzata. Szó sincs arról, hogy a zen művelői gonoszak volnának, sem arról, hogy a zenben ne lépnének föl olyan természetes mechanizmusok, amelyek a keresztény misztikában is működnek, és ugyanezt lehet mondani a keleti meditáció és a New Age teljes spektrumáról. A döntő különbség abban áll, hogy a keresztény misztika tartalma a transzcendens Isten személyes szeretete. Egész a Szent Háromság belső életének titokzatos és boldogító mélységéig, amelyben ajándékként részesülünk. A sátán viszont olyan misztikát kínál, ahol mi magunk válunk Istenné. Önmagunk rejtett lehetőségeit bontjuk ki. Prohászka Ottokár szerint a keresztény misztikus úgy száll le önmaga ismeretlen legmélyére, hogy ott szeretetében kilép önmagából. Idézek Prohászkától, hogy ott maga megszűnik, s mégis folytatódik abban a másikban, hogy megszűnik korlátolt önösségében, és folytatódik önzetlen igaz szeretetében. A szeretet a léleknek arra felé való folytatása, ahol már nincs belőle, ahol már megszűnik korlátolt végessége. A szeretet kihúzza az embert önmagából, és ott is van általa, ahol különben nincs léte szerint. A szeretet a határolt lelket határtalanná teszi. Mikor korlátolt létének s önösségének arra fenekére bukkant, ott akkor megérzi a nagy vonzásokat, az örvények forgóit, melyek ős erővel szakítják ki a lelket önmagából, s viszik kitölthetetlen szomjjal s mohósággal, hogy azután elnyeljék a magából kikelt s Istenbe merült öntudatot végleges boldogságban. Itt záródik a Prohászka idézet. Ez a zseniális paradoxon, hogy tudnilik a szeretet a léleknek arra felé való folytatása, ahol már nincs belőle, megragadó erővel mondja ki a keresztény misztika én-te struktúráját. Isten a szeretet másik, az abszolút te, akiben az emberi én megtalálja saját boldogságát. A szeretet belső struktúráját ez a mondat jellemzi, te vagy az én boldogságom. Te, nem én. De ez a nem én engem tesz boldoggá. Személyes identitásunkat nem elveszítjük, hanem megtaláljuk a másiknak való teljes átadottságban. Maga az isteni Szent Háromság ennek a teljes önátadásnak és önmagát a másikban megtalálásnak végtelen teljessége. És ebben részesedik, véges befogadó képességének mértéke szerint, a keresztény hívő. Tökéletlenül a földön, hiánytalanul az örök boldogságban. Ahol nincs személyes szeretet, ahol hiányzik a te jelenléte, ott az önmagának elégtelen és mégis önmagába zárkózó teremtmény lakik, aki semmiféle manipuláció nem segíthet. Ez a halálos bűn állapota a földön, és az örök kárhozat a halál után. Az ember nem tudja saját magát hajánál fogva kihúzni a mocsárból, mint Münchhausen báró. Minden kielégülés, amelyet a Münchhausen technikák adnak, átmeneti és illuzórikus. Mindezzel távolból sem akarom azt mondani, távolról sem akarom azt mondani, hogy semmit se tanulhatunk a nem keresztény vallások hagyományaiból, tapasztalataiból. De azt igen,
hogy e vallások szellemi kontextusa alapvetően hamis. Éppen ezért csak az a pogány tapasztalat hasznosítható keresztény célra, amelyet ki tudunk emelni saját kontextusából, és megbízhatóan keresztény kontextusba helyezni. Ha ezt elmulasztjuk, szinkretizmus és New Age lesz az eredmény. Ilyen átültetésre, amely sikeresnek bizonyult, jól ismert példa Arisztotelész megkeresztelése, vagyis az a folyamat, amelyben a középkori keresztény gondolkodók, a pogány Arisztotelész arab közvetítéssel megismert filozófiáját beépítették a keresztény világképbe. Csak hogy ez nem ment se gyorsan, se simán. A kialakult szintézishez olyan metafizikai zseni kellett, mint Aquinói Szent Tamás. Ha azonban Arisztotelész olvashatta volna Tamás műveit, valószínűleg forgott volna a sírjában, mert alapgondolatainak megtartása mellett Tamás bátor átértelmezéseket is végrehajtott, hogy az arisztotelizmus keresztény szempontból elfogadható legyen. Például az egyetlen mozdulatlan mozgató, vagy az önmagában fennálló lét fogalma. Tamás szintézise végeredményben nem arisztotelizmus, de nem is platonizmus, hanem olyan sajátosan keresztény világkép, amelynek kialakításához Platón és Arisztotelész is kellett ugyan, de elsősorban az Ó és Új Szövetség kellett. A pogány démonok, Tamás, valamint mestere Nagyszent Albert életszentsége és egy keresztény fejlődési folyamat folytán hagyták el az arisztotelizmust. Ha valaki Arisztotelészt nyersen tálalta volna föl a 13. századi Európának, az a hittagadással lett volna egyértelmű. Tamás interpretációjában azonban Arisztotelész filozófiája teljességgel kilépett a pogány kontextusból, és a keresztény gondolkodás kincse lett. Jelenleg a New Age virágkorában rendkívül nehéz és kockázatos a keleti vallások tapasztalatait keresztény tartalmak kifejezésére hasznosítani. A missziókban persze feltétlenül szükség van az inkulturációra. De ez nem jelentheti a keresztény elemek pogány elemekkel való helyettesítését, hanem a keresztény tartalmaknak egy más kultúra nyelvén való kifejezését. És ennek aztán igen nagy körültekintéssel kell történnie. Arról viszont szó se lehet, hogy a keresztény misztikát a pogány misztikából kellene, vagy egyáltalán lehetne fölfrissíteni. Észrevehetjük azt, hogy a keresztény lelkiségi hagyományokban is szerepelnek ismétléses imaformák. Ezek bizonyos mértékig emlékeztetnek a keleti meditációs technikákra. Ilyen példának okáért a középpont imája, centering prayer, amelyet korábban amerikai barátom Don említett tanúságtételében, miután abbahagyta a transzcendentális meditációt, ebben az imádságban milyen sok támaszt kapott. Ez a módszer, centering prayer, a névtelen 14. századi angol szerző misztikus művén, a Nemismerés felhőjén alapul. Ezt is említettem már az önkényes, a belénk öntött szemlélődés önkényes meghódításának elítélésekor. Ez az ismételgetett szó,
Ez lehet például Jézus neve, de lehet más szó is, például az angol szerző ajánlja a God Isten szót. De egyetlen szócskáról van szó. Ennek az ismétlésnek természetesen fönnáll a veszély, hogy autohipnotikus hatása is lehet. Tehát megvannak a módszernek a kockázatai. Minthogy azonban itt az ismételt szó értelmes, amennyiben az imádkozó a figyelmét a szó tartalmára irányítja, ez megóvja a kábult ürességtől. Biztos azonban, hogy veszély fönnáll. Hasonlóképpen kétarcú a keleti Jézus ima. Ott nem egyetlen szót, hanem egy mondatot ismételgetünk. Uram Jézus, élő Isten fia, irgalmaz nekem bűnösnek. Az imádkozó úgy mondja a mondatot, hogy az a lélegzése, majd szívdobogása ritmusára ismétlődjék, és így ezzel a természetes életfunkciók az imádság szimbólumává váljanak. Még akkor is, ha az imádkozó alszik. A Jézus imáról a keresztény elmélkedés néhány szempontja azt állapítja meg, hogy, idézek, sokak számára valóságos segítséget jelenthet legalábbis egy ideig, ennyi az idézet, másfelől azonban, és most újból idézek, ha nem megfelelően és helyesen fogják fel, a szimbolizmus akár bálvánnyá válhat, ami akadályozhatja a lélek Istenhez való felemelkedését, idézetbe zárva. Tehát két arcú. Ismétlésekre épül a rózsafüzér is, de abban több a változatosság, hosszabb az ismételt szöveg, ezért az autohipnózis veszélye itt azt hiszem eltörpül. Különösen akkor, ha valóban a tized titkainak szemlélésére törekszünk. Az Üdvözlégy Mária ismételt szövege itt nem jelent más, mint az Isten közelében időzés szimbólumát. De amire figyelünk, az a titok. Persze a rózsafüzért is lehet helytelenül, manipulatív szándékkal imádkozni. A jól imádkozott rózsafüzérben a szöveg olykor-olykor eldémul, az imádkozó elhallgat, a szöveg belevész az Istennel való együttlét csöndjébe. Ez így helyes. Hát az együttlét a cél, a szöveg csak eszköz. Hasonló megfontolások érvényesek az olvasó imádkozás egyéb formáira is. Az ismétléses imák tehát önmagukban még nem autohipnotikus technikák, de fönnáll több-kevesebb veszély, hogy azzá válnak. Gyakran gondolok erre bizonyos gitáros zenekarok játékát hallgatva, amikor egy-egy refrént megszámlálhatatlanul sok alkalommal ismételnek. Néha nehéz eldönteni, hogy imádságot hallok, vagy az extatikus rockzenéből átvett tudatmanipulációs trükköt. A kritérium természetesen mindig az, hogy a saját élményünk áll a középpontban, vagy az abszolút másik, akit az imádság megszólít. Néhány szót érdemes itt szólni a keresztény imádságnak arról a jellegzetesen nem diszkurzív formájáról, amelyet a Szentírás nyelveken szólásnak nevez. Az imádkozó itt önmaga számára is érthetetlen szöveget mond. Istent, aki misztérium, a kimondhatatlanság nyelvén szólítja meg. Ezzel kapcsolatban két félreértés van divatban, amit szeretnék eloszlatni. Az egyik az, hogy a nyelvek adománya mindig rendkívüli karizma, vagyis olyan ajándék, amely csodával ér fel. Ez lehet így is. Előfordulhat, hogy valaki nem tanult, létező nyelven beszél, a Szentlélek erejéből, és ez megragad egy jelenlévőt, aki beszéli a kérdéses nyelvet. De ez az eset ritka és kivételes. A nyelv karizma legtöbbször hétköznapi ajándék, amellyel a halandzsázás természetes képességét teszi a Szentlélek az imádság eszközévé. Sokszor csodálatosan szép és szuggesztív eszközévé, különösen a nyelveken éneklés esetében.
A másik félreértés, hogy a nyelveken szólás valamilyen elváltozott tudatállapottal jár együtt. Valamilyen belénk öntött szemlélődéssel. Ez nem áll. A nyelvi ma nem monoton, semmi köze az autohipnotikus technikákhoz. Az elragadtatás nyelve kifejezés bizonyos szentírás fordításokban egyszerűen hibás parafrázis. Az bibliai eredetiben az elragadtatás szó egyáltalán nem szerepel, csak nyelv vagy nyelvek. A nyelveken szóló teljes öntudatánál van. Ez bizonyítja az, hogy Pál apostol az első korintusi levél 14. fejezetében utasításokat ad a korintusi gyülekezetnek a nyelvkarizma használatára nézve. Ezek az utasítások föltételezik, hogy a nyelveken szóló akkor kezdi el, és akkor hagyja abba a nyelvimát, amikor akarja. Ugyancsak az első korintusi levél 14. fejezete mutatja be a nyelvek adományának helytelen használatát is. Amikor a nyelvi ma öncélúvá, versengés tárgyává, bálványjá válik, ezt küszöbölik ki a páli rendszabályok. Helyes használat esetén azonban az első korintusi levél 14. fejezetének 4. verse szerint, aki nyelveken szól, önmaga épülésére szolgál. Tapasztalni fogja, hogy a nyelvi ma indukálni tudja mind az értelmes szót, mint pedig az isteni jelenlét beszédes csöndjét. A Szentlélek csodálatos változatosságot teremt, és minden húron tud játszani. Miközben óvakodnunk kell attól, hogy a keleti imatechnikákat egyszerű átvétellel próbáljuk megkeresztelni, az is tény, hogy vannak megtérők, akik éppen keleti meditáció közben találkoztak Istennel. Két ilyen esetről is tudok, az egyik az orosz Tatjana Goriceva, a másik a szlovén Matyász Puc története. Mindkettőjükkel az történt, hogy mikor már teljesen elveszettek voltak, mindketten ittak, Puc kábítószerezett is, jógázni kezdtek, és tankönyvük mantraként nyújtotta sok egyéb mantra után a mi atyánkot. Miközben az úrimáját mondták, elborította őket Isten jelenléte és szeretete. Mindketten megtértek és hívő keresztények lettek. Goriceva pravoszláv, Puc katolikus. Ebből nem azt a következtetést vonom le, hogy jógázzunk és használjuk mantrának a mi atyánkot, hanem azt a következtetést, hogy nincs a démoni jelenlétnek olyan sötét fellege, amelybe a Szentlélek világossága bene tudna hatolni. Nem az ember találja meg Istent, Isten találja meg az embert. Személyes szeretettel van dolgunk. Jogos a bizalmatlanság az imádságnak minden olyan formájával szemben, ahol túl nagy hangsúly esik a testtartásra, a lélegzésre, a technikai elemekre. Isten személy, méghozzá végtelenül szerető személy, csordultig telve, békességgel, elfogadással, harmóniával, szépséggel és kimondhatatlan gyönyörűséggel. Ha az ő jelenlétében időzünk, nem fogjuk hanyagul elengedni magunkat, ebben tanulhatunk a keletiektől, de nem is fogunk kínosan ügyelni önmagunkra, hanem felszabadultan kifejezzük szeretetünket. Erre vagyunk teremtve.